A fehérvári zenei napok a számos külföldi sztár fellépő mellett a magyar együtteseknek is helyet adott a színpadokon. Köztük olyan bandáknak, akiket szoros kötelék fűz Székesfehérvárhoz. Az Indigo utca frontemberek Kovács István például gyermekkorának jó részét töltötte városunkban, mára pedig már két közös dalt és számos fellépést hozott össze a fehérvári Fluor Tomival is. Én fehérvári vagyok, és itt igazából csak annyi azért, nem konkrétan a városból származom, de itt töltöttem a gyerekkort, meg így az eddig eltöltött fiatalkort, meg a Fezen Fesztivál az azért érdekes, mert én évekig jártam ide ki, hogy szórakozzak, meg ilyesmi, és akkor most meg itt játszhatunk. Most már nem egy személyes a zenekar, most már minden négyen itt vagyunk, hát megpróbáljuk a maximumot kihozni magunkból. Két éve ismét összeállt az Elevehold, habár nem ugyanabban a formában, ahogy a 2000-es évek elején. Voltak, akik elhagyták az együttest, és van, aki az újraalakulás óta tagja a bandának. A zenekar valójában egy baráti társaság, akik nagyon szeretik a fehérvári koncerteket, ezért is jelentett nekik sokat, hogy felléphettek a Fezenen. Nagyon szeretünk itt játszani a Fezenbe, imádjuk ezt a helyszínt, illetve meg az előző helyszínt is, ahol a Fezen volt. Főleg azért is, mert rengeteget bulizunk mi is a Fezenbe, tehát azért nem csak hogy fellépőként, hanem vendégeként is nagyon sokszor megfordulunk itt különböző koncerteken, kocsmázások alkalmával, úgyhogy olyan, mintha hazajönnénk ilyenkor, amikor a Fezenben játszunk. A jövőbeli tervekről is megkérdeztük az együtteseket, akik megnyugtatták a rajongókat, új számok és új lemezek várhatóak mindkét zenekartól. Fehérváriakat megnyugtatni, a Bodó Gyuszi tudná leginkább, aki egy interjú elején elmondja, hogy három dal már kész van, az interjú végére már egy egész lemezt elkészített. Hát pillanatnyilag, hogyha összegezni akarom tök őszintén a zenekar következő lemezének a stádiumát, akkor úgy állunk, hogy körülbelül egy olyan 6-8 dal van meg vázlatban, ezekből a dalokból egy olyan 5-6-nak már, hát mondjuk 4 dal, az már meg van hangszerelve. Csinálni egy klippet, hogyha minden összejön, már minden megvan hozzá, kamera, emberek, mi is meg vagyunk hozzá, és úgyhogy azt még elkészítjük, hogy még mielőtt még elkezdődne az őszi klub élet, stb. Azelőtt legyen valamilyen olyan anyagunk, ami mozgóképes, és fel tudjuk jönni YouTube-ra, TV-be, ide-oda-moda, hogy lássák, hogy hol tartunk. Köszönöm,